Mi atyánk, ki a mennyekben vagy, kitől jő élet és halál, hívószavunk te hozzád szárnyal, és vigaszra csak ott talál. Nagyobbak voltunk minden népnél, s ha meghalunk is, úgy halunk, hogy az egész föld minden népe megkönnyezi ravatalunk. A te neved megszenteltessék, e nép mindig benned bízott. Te székely Isten, félünk téged, bár sújtva sújt ostorod. Atyánk, bár itt van a halálunk, büszke lelkünk nem kesereg, bár sorsunk meg nem érdemeltük, megszenteltessék a te neved. Ó, jöjjön el a te országod, add, hogy még boldogok legyünk, add, hogy még egyszer reánk nézzen a mi szent Hargita hegyünk. Add, hogy még egyszer legyen boldog Székelyhon minden hű fia. Add, hogy még felviradjon egyszer ez a bús, gyászos éjszaka. A te akaratod legyen meg, hogyha már minket elhagytál. Ha fohászunk meg nem hallod, s a sorsunk egy hős halad. De engedd meg, hogy kisfiunknak, kiért a szívünk vérezett, virradjon Erdély hegyein még egy dicső székely kikelet. Ne vigy minket a kísértésbe, ne higgyük, hogy hiába volt, hogy annyi szörnyű ütközetben mindig csak a székely vére folyt. Ne add, hogy benned is csalódj. Ne add, hogy ne higgyünk neked. Nem lehet az Istenünk, hogy te cserben hagyjad népedet. Tiéd lesz a hatalom, dicsőség, ki belénk oltád a hitet, amely belénk múltunkban bízó és jövőt szülő reményben. A mi lelkünk nem esett, büszkébb, merészebb, mint más népeké. Vállaljuk, ami lehetetlen, mert felnézünk a nap felé. Tanuljatok, ti földi népek, éreznétek csak egyszer azt, ami most elgyötört lelkünkből sírszélén is reményt fakaszt. Éreznétek a szent hitet, mit minden hű, székely szív dobog. Éreznétek, és megértenétek, hogy a székely csak győzni fog. Győzünk, ha nem mi, unokáink, és mi szépen, csendben meghalunk. Mert tudjuk, egyszer még felharsan Erdély szent hegyein a dalunk. Bár mi szívünk szent keservével egy jégvilágban megfagyunk, hiszünk most, és hiszünk mindörökké. Ámen. Mi székelyek.